Bár sok információt hall és olvas az írről, sokan sok hibát követnek el az étrendben, amelyek akadályozzák a gyógyulást, mi ők. Lucia Oszkladámi Szabó, az Endokrin Központ diéta, követi a barátnő étrendjét, mint az írté is, noha az inzulinrezisztencia étrendje alapvető szabályokkal rendelkezik. Fontos tudni, hogy az étrendet mindig személyre szabni kell. Ennek oka az, hogy a maximális eredmények elérése érdekében figyelembe kell venni a maximális eredményt. Érdemes először konzultálni egy dietetikussal, aki előzetes értékelést készít és az étrendet összeállítja. Ehhez valószínűleg nem kell követnie a 160 g CH-diétát, mint a barátnője, hanem valami mást egyél, túl keveset áll legtöbb esetben azok, akik küzdenek az írvel. Túlsúlyosak, tehát döntő jelentőségűek a terápiájukban felmerülő túlsúlyhoz. Egyes ló másik oldalára eshet, és túl kevés enni kezd, valójában a súlyhoz kapcsolódik. Fontos, hogy kövesse dietetikus követelményeit. A kezelés nem csak ideiglenes, hanem teljes életmódváltozást is igényel, és hogy nem túl keveset kell lenni, hanem hosszú távon nem tartható meg. Egyáltalán nem fogyaszt szénhidrátokat. Egy másik nagy hiba az, hogy az emberek azt gondolják, hogy a szénhidrátok rosszak, tehát teljesen el vannak számolva étrendjükből. Külön étrend épült erre, de a szakemberek többsége figyelmezteti azt. Ezért a szénhidrátokra szükség van, mert a test energiáját biztosítják. Úgy működnek, mint üzemanyag, és az agy az izmok elsődleges energiaforrásai is. Összefoglalva, ha nem fogyaszt szénhidrátokat, akkor a hipoglikaémia esélye növekszik. Nem is beszélve, hogy sok értékes vitamint és ásványi anyagot foszt szintén szénhidrátok. Fénytermékeket fogyaszt, van egy hatalmas keletre a szókelid, light termékekről. Még az egészségesek között is. Mindazonáltal több csapdája van. Egyrészt könnyedén fogyaszthatók, mivel ezek könnyű előkészítés. Másrészt pedig kevesebb valami vannak, ami gyakran azt jelenti, hogy mások túl sokak. A klasszikus példa az, hogy több zsírt adnak a kevesebb cukrot tartalmazó termékekhez. Természetesen néha megengedik, hogy ilyen ételeket, italokat fogyaszthassanak. De ez nem fontos csak azért, hogy a kosárát tele legyen a boltba. Étkezések kihagyása az étrend esetében naponta több étkezést javasolnak, hogy az energiaszintet a szinten tartsák, és hozzájáruljanak a jobb anyagcseréhez. Összefoglalva, ha keveset eszik, akkor az éhezet annyira elkerülheti, hogy az ajánlottnál többet fogyaszthasson következő étkezés. Ezen kívül a bűncselekmény esélye növekszik és elcsábítja néhány édesség vagy sütemény után, ami az inzulin, vércukorszint ugrását eredményezi. Inkább a szénhidrát mennyiségére összpontosítson, nem pedig a típusukra. Különbségek vannak a szénhidrátok és a szénhidrátok között is. Léteznek például sok gram szénhidrátot, amelyet naponta fogyaszthat, mondja Lucia Oszkladámi Szabó, az Endokrin Központ dietetikus. Az inzulin a nap folyamán megváltozik. Reggel nem szabad a gyors felszívódásban szenvedők bevitelét, míg 10 órán keresztül bizonyos mennyiségeket fogyaszthat. Kérhet segítséget itt az Allergiás Központ, Diabetes Center, az Endocrine Center és Cardio Center együtt kezdtek együtt dolgozni közös együttműködési kezdeményezéssel, amely ingyenes kis csoportos diétás ülést biztosít következő témákban. Inzulinrezisztencia, ételallergia, cukorbetegség, áterhességi diabéteses anyákra.
Összpontosítva szív- és érrendszeri betegség a tudatos táplálkozás fejlesztése gyermekkorban áll. Részvétel ingyenes, de aláírja in. Foglaljon egy találkozót, és tudjon meg többet a betegségéről és a kapcsolódó táplálkozásáról. https://primamedica.hu/6/onek-kisebb-mint-következő-cikk nagyobb, mint az inzulin rezisztencia az öndiagnosztizáció ilyen. Veszélyek lehet az endokrinológus szerint.